Én balkezes vagyok. Ez azt jelenti, hogy a csúnya kezemmel írok, a bal kezemmel írok, és azt jelenti, hogy a béna kezemmel fogom a kanalat, és úgy eszem a levest. A csúnya kezem, a béna kezem. Nagyon sokszor hallottam ezeket a kifejezéseket, pedig ez nem a csúnya kezem, ez a bal kezem, és nekem ez a szép kezem. Tény, hogy elég sok negatív szó kapcsolódik a bal kézhez. Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től, és ebben a videóban most arról beszélek, hogy milyen furcsa vagy szomorú sztorik, történetek voltak az életemben azért, mert balkezes vagyok. A videó szövegét, mint mindig, most is megtalálod, és el tudod olvasni magyarul és angolul is egy PDF-ben, a Patreonon ingyenesen, link a leírásban. Amikor gyerek voltam, a 80-as években, és balkézzel rajzoltam, vagy balkézzel írtam, akkor a szüleim mindig azt mondták, hogy ne a csúnya kezemmel rajzoljak, vagy írjak, hanem a jobb kezemet használjam. Szerencsére már kisgyerekként is elég önfejű voltam, vagyis azt csináltam, amit én akartam, és ezért mindig azt mondtam, hogy köszi, már nincs kedvem rajzolni. És így ma is balkezes vagyok, de nagyon sok gyereket átszoktattak arra, hogy a jobb kezét használja, vagyis azt mondták, hogy csak jobb kézzel szabad írni, és ezért most nagyon sok olyan felnőtt van, aki balkezesként született, de ma már jobb kézzel ír, jobb kézzel eszik. Én nagyon örülök, hogy balkezes vagyok, nagyon különlegesnek érzem magam, hogy egy ilyen kisebbséghez tartozom, egy ilyen kisebbségben vagyok, de nem mindig könnyű balkezesnek lenni. Például, ha levest eszem, akkor a bal kezemben van a kanál, és ha mellettem ül egy jobbkezes ember, akkor nagyon kevés a hely, és nagyon nehéz a levest normálisan megenni. Ezért például a családi ebédeken a jobbkezesek általában nem akartak mellém ülni, mert tudták, hogy ez nem lesz túl kényelmes. És ez elég szomorú, hogy kisgyerek voltam, és az unokatestvéreim nem akartak mellém ülni, mert balkezes vagyok. De van egy balkezes unokatestvérem, és akkor általában mi egymás mellett ültünk, és most is, ha családi ebéd van, akkor én gyakran az asztal sarkához ülök, és akkor nem ül mellettem senki, és könnyebb levest enni. Az emberek néha elfelejtik, hogy nem csak jobbkezesek léteznek, nem csak jobbkezesek vannak, hanem balkezesek is. Amikor iskolás gyerekek voltunk, akkor kaptunk védőoltást, vagyis vakcinát ide, és nem tudom, hogy ez pontosan milyen vakcina, milyen védőoltás volt, de nagyon erős volt, nagyon fájt utána a kezünk, a karunk. Oda mentem az orvoshoz, mutattam a jobb kezemet, jobb karomat, és mondta, hogy nem, a bal kézbe kell, mindenkinek a bal kézbe kell adni. És mondom, hogy hát jó, ez furcsa, hogy mindenkinek a bal kézbe kell adni a vakcinát, de az orvos nagyon sietett, és nem nagyon kommunikált, hanem csak gyorsan beadta a vakcinát a bal karomba, és kérdeztem, hogy jó, de miért a bal karba? Hát azért, mert ez nagyon erős, és nagyon fáj utána a kar, és akkor nem tudunk írni az iskolában, azért adják a bal kézbe, hogy jobb kézzel akkor tudunk írni.
És mondtam, hogy oké, köszönöm szépen, én balkezes vagyok. Az iskolában több ilyen történet vagy sztori is volt. Például, amikor iskolába jártunk, ott sportoltunk. Én soha nem voltam jó semmilyen sportban, és gyakran probléma volt, hogy balkezes vagyok, és ballábas vagyok. És emlékszem, hogy magasugrást gyakoroltunk. A magasugrás azt jelenti, hogy van egy egy léc, és akkor oda kell futni, és utána így átugrani a léc fölött. Na, én soha nem voltam jó atlétikából, nem tudtam futni, nem tudtam ugrani, semmit nem tudtam. És itt az volt a probléma, az extra probléma, hogy odafutottam a léchez, de utána nem tudtam a jobb lábamról ugrani, tehát az agyam nem is értette, hogy mit kellene csinálni. És akkor a tanárom mondta, hogy ja, balkezes vagy, és ballábas vagy, akkor a másik oldalról kell futni és ugrani. A másik oldalról sem tudtam jól ugrani, meg mindig szemüveges voltam, és nem láttam jól, és mindig mozgáskoordinációs problémáim is voltak, de nem segített az sem, hogy balkezes és ballábas voltam. Az iskola után nem emlékszem, hogy túl sok problémám lett volna azért, mert balkezes vagyok. Az egyetemen sportoltam, röplabdáztam. Mit jelent a röplabda? Van egy labda, és akkor kell szerválni, és így, meg így kell érinteni a labdát, ez a röplabda. Na, és én röplabdáztam, és ott például egy előny volt, egy pozitív dolog volt, hogy balkezes vagyok, mert amikor balkézzel ütöttem a labdát, ugye a másik csapat általában arra gondolt, hogy jobb kézzel jön a labda, de én a másik kezemet használtam, és ez ott egy pozitív dolog volt, egy előny volt. De például, amikor röplabdáztam, nem tudtam jól szerválni. Szervál azt jelenti, hogy a labdát a másik csapathoz küldöm. És nem tudtam jól szerválni, és többször megkérdezték az emberek, hogy nem lehet, hogy azért nem tudsz jól szerválni, mert a bal kezedet használod. Próbáld meg jobb kézzel. És mondtam, hogy én balkezes vagyok, tehát ez azt jelenti, hogy nekem a bal kezem a jobb kezem, és a jobb kezem, ez a rosszabb kezem. Tehát nem azért nem tudok szerválni, mert bal kézzel próbálom, hanem azért, mert nem tudok, és kész. Szóval gyakran voltak problémáim azért, mert balkezes vagyok, és gyakran találkoztam azzal, hogy az emberek nem gondolják, hogy vannak balkezes emberek a világon. De tényleg mindig szerettem balkezes lenni, mert mindig azt gondoltam, hogy ez egy különleges dolog. És amikor megszületett a kislányom, akkor reméltem, hogy ő is balkezes lesz, de sajnos ő jobbkezes. Szerintem nagyon menő balkezesnek lenni, de tény, hogy a magyar nyelvben nagyon sok negatív szó és negatív kifejezés van a balkézzel. Például két balkezes, az az ember, aki nem nagyon ügyes, és nem tud jól csinálni dolgokat. És azt a kifejezést is használjuk, hogy bal lábbal kelt fel, vagy balszerencsés, és még sok más kifejezés is van. Ezekről a kifejezésekről egy másik videóban beszéltem, az Easy Hungarian Klubban. Ha szeretnéd megnézni azt a videót, és szeretnél sok-sok hasznos kifejezést tanulni a kéz szóval, vagy a bal kéz szóval, kifejezéssel, akkor nézd meg a linket a videó alatt, és gyere a klubba, és tanulj velem ott is. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomj egy lájkot,
és írj kommentet, hogy te jobbkezes vagy balkezes, és ismersz-e balkezes embereket. Írjatok kommentet, és jó tanulást! Sziasztok!